Szervusztok! Ebben a videóban Anikónak válaszolok, hogyan érjen véget a szenvedés. Beteszem majd az eredeti kérdést a kommentbe. Osz meg olyan gyakorlatot a közönséggel, hogyan tudatosodik az a helyzet, amikor nincs épp a jelenlét állapota. Pontosabban, amikor az elméje a dominancia. Ja, és a tudatalatti destruktív programokat hogyan lehet legegyszerűbben semlegesíteni? Olyan módszere gondolok például, hogy a gyógyító kód, mint mantra. Valami hasonló. Oké. Ha igazán meg akarsz gyógyulni, akkor ezeket az egyszerű dolgokat nem lehet végállomásnak tekinteni. Ez a legnagyobb baj. Ezt mondom mindig. Mickey Mouse. Mickey Mouse hozzá. Approach. Nem így működik. A szenvedés az egy olyan program halmaz, amit az ego táplál. A szenvedésnek több pszichológiai oka van. Az egyik oka az az, hogy mi elhitettük magunkkal azt, hogy a szenvedés megtaláljuk a barátokat, megtaláljuk a közösséget. Ez egy nyakatekert hiedelem. A szenvedés be ott van egy csomó elvarratlan, feldolgozatlan hiedelmünk és árnyoldalunk, amit úgy nevezzek, hogy erőtlenség, gyengeség, eszköztelenség. Amíg az ember azokat nem gyógyítja meg, a szenvedést nem lehet kikapcsolni. Mindig mondom, hogy ez egy precíz rendszer. Nincs. Amikor az ember egyszerű megoldásokat akar, az jó, megvan a maguk helye, tudom, mint mutattam a videóban, amikor le lehet a képet csökkenteni, de az nem oldja meg a gyökér okokat. Az a technika például tök jó arra, hogy kivegyük az előttünk álló akadályt ahhoz, hogy tovább tudjunk lépni, és megtaláljuk az igazi okokat. Amikor az ember ilyen egyszerű dolgokat akar csak tudni, az ego próbál trükközni, hogy nehogy mélyre menj, mert mindent meg lehet oldani egyszerűen. Három gyors, egyszerű lépés, és ezért a marketing lett ennyire népszerű, mert az embereket így könnyebb elvarázsolni. Mikor azt mondom neked, hogy 10 000 lépés, az nem tetszik, az nem jó. Viszont annyi, mi legalább. És ki kell szállni ebből a régi üzemmódból, hogy minden tök egyszerű. Ha megoldod és átvésőd magad az elmén, akkor igen, az lesz. De maga a folyamat az egy precíz, és nem annyira egyszerű folyamat. Amikor megoldjuk a csomó hiedelmünket, ugye ennek mondom a szisztémát, a rendszerét, először a szeretetet, utána a jelentős, utána rájössz, hogy az összes hiedelmed az össze-vissza van kuszálva. Ez az egyik ellen szól a másik ellen. Akkor anyu ezt mondta, apu ezt mondta, ezek mind semlegesíteni kell ahhoz, hogy be tudjunk menni a következő szobába, vagy a következő terembe, ahol a szenvedés van. Ha a szenvedést meg akarod állítani, akkor ki kell iktatni ezt a következő teremben lévő memóriákat. Viszont azt tudni kell ahhoz, és itt nem tudja az ember, és azért mondom nektek, hogy ez nagyon komoly respektusa van nekem erre a processzre, mert mikor kirújtjuk ezt a termet, amit mi szenvedésnek nevezünk, akkor hirtelen megnyílik a padló, és beesünk ebbe a kígyóverembe. Utána az összes rossz attitúdunk, az összes rossz hozzáállásunk, viselkedési formánk, a támadásaink, ez a belső, nyugtalan, gonosz, zsarnoki világ ott lesz, ránk lesz ontva. És ehhez nincs az embereknek tréningje. Én ezért is mondtam Mikinek, hogy fogok készíteni tréningprogramokat, de ezt nem fogom megtanítani, amíg meg nem tanultad az előző lépéseket, mert mondom, beleesel a sárkány még a kígyóverembe, utána tényleg az ember szívrohamot kap. Tehát ez veszélyes. Ez a típusú munka szükséges ahhoz, hogy kikerekedjünk, vagy kilábaljunk ebből az ősi rossz gondolatmenetből, de ez, ahogy mindig mondom, ez mentorok nélkül nem megy, nem mehet. Jó? Tehát először el kell kezdeni az elején. Utána megyünk a következő rétegre. Utána meggyógyítjuk a csomó mindenet, és utána azt mondja, hogy oké, miért szenvedünk? Nem tudunk nem szenvedni, mert az egy
úgynevezett végállomás program, amit az ego beiktatott belénk. Mikor, én ezt tudom, ezt már nagyon sokszor csináltam, és én is átmentem rajta, de képzeld el, hogy kivesszük a szenvedést az emberekből. Utána szembe kell nézni olyan dolgokkal, amihez még nincs meg a magabiztosságuk, mert még az előző rétegek vagy lépések hiányoznak. Az egónak a nagyon mélyén, mikor a szenvedés kiiktatódna, most beszéljünk feltételes módban, ott kerülünk szembe ezzel az aljas egóval. A 10 000 ninja ránk ugrik, és elkezd szadizni minket, és ehhez nem tudja az ember felkészületlenül és tréning nélkül. Én itt Amerikában nagyon sok ilyen langyos vízű coachot látok. Szinte senki nem tudja azt, amit én tanítok. És gyors, mert van egy-két ilyen gyors megoldás, és az ego mindig ad egy pár évet arra, hogy látod, a részleges megoldás milyen jó, milyen okos voltál, nem kellett volna arra a mély mérnöki fiúra figyelni, milyen jó, most tudod, gyorsan átugrottad, átidalt a problémát. És akkor ilyen 5-10 év után meg hatalmas betegség, és cirkusz lesz az életbe, szétesik az élet, és azt hiszik az emberek, és ezt látom, nem tudom Magyarországon, hogy csak mondom, hogy amerikai példákat, hogy azt hiszik, hogy már mindent megcsináltak, hogy már mindent megtanultak, az egész csak egy ilyen ugrálás, egy ilyen elkerülése annak a gyógyító rendszernek, ami nélkül nincs hosszú távú és maradandó eredmény. Jó? És amikor az elmé dominancia az akkor van, amikor érzelmed van, amikor nem tudsz semleges maradni, és nem tudsz egy magasabb vibrációs szitúban maradni. Az elmének üresnek kell lenni, mint ahogy mutattam abban a raktáruházban. És ezt egy kemény meló kiüríteni. Amíg nincs, amíg az nem üres, addig a régi memóriáink, konfliktusaink, árnyodalaink, egotrükkök irányítanak, és azok adnak nekünk érzést. Az ego az nagyon trükkös, és az ad nekünk egy csomó érzést. Sokszor direkt félrevezet, mert jó érzéssel tölt el az, amikor nem csinálunk igazán jót, vagy rossz döntést hozunk, és rossz érzést ad bennünk, amikor az igazi úton járunk. Az ego nem akarja, hogy az igazi úton járjunk. Ez a lényeg. Olyan macsok kis trükkjei vannak, de amikor az ember tudja, akkor nem kell haragudni rá, csak tudni, hogy bennünk van az ellenség. Tudod, szóval Jézus is megmondta, hogy az ellenség az itt van belül. És amikor az integrálatlan, akkor bevonzzuk az ellenségeket. És az egónak ott van egy csomó olyan alprogramja, hogy nem akarja, hogy céltudatosan éljünk, nem akarja, hogy szeretetben éljünk, nem akarja, hogy meggyógyítsuk ezt a rengeteg, tudod, a több tízezer sebet. Azt akarja, hogy egy kicsit ez, kicsit azt, tud raktapaszt rá. És mindenki úgy elmondja, hogy tele van 10 000 raktapaszt, át se fér az ajtó, mekkora. Én meg azt sem, hogy le az összes raktapaszt, és azt mondja, hogy oké, akkor tiszta genny az egész. Ezt meg kell gyógyítani. Jó? Ez a lényeg, hogy a szenvedés az egy úgynevezett kompenzáció, de ezt a kompenzációt ezt csak metodikusan és rétegesen szabad feloldani, különben tényleg eszméletlen traumát fog okozni, hogyha nem az van. Jó? Köszönöm szépen, és akkor a következő videón majd találkozunk. Minden jót!